az 1848-49-es forradalom és szabadságharc kitörésének 164. évfordulója alkalmából rendezett ünnepségünkön. Tisztelettel köszöntöm dr. Szűcs Lajost, Pest megye önkormányzatának elnökét, Szabó Istvánt, Pest megye önkormányzatának alelnökét, Szlavó Csabát, Vecsésváros polgármesterét, Pável Béla alpolgármester urat, Mohainé Jakab Anikó jegyzőasszony, a képviselőtestület és a nemzetiségi önkormányzatok megjelent tagjait, valamint intézményvezetőiket. Kérem Önöket, hogy a Vecsési Hagyományőrző Zeneegyesület fuvorzenekarának kíséretével énekeljük el közösen nemzeti himnuszunkat. A következő percekben Sajó Sándor Magyarnak lenni című versét hallhatjuk Kovács Kinga előadásában. Ezután a Kossuth Lajos Azt üzente című népdal csendül fel a Petőfi Sándor Általános Iskola diákjainak előadásában. Szólót énekel Zelei József, a labdarúsa. Sajó Sándor, magyarnak lenni. Magyarnak lenni tudod, mit jelent? Magasba vágyva tengni egyre lent, mosolyogva, mint a méla őszi táj, nem panaszolni senkinek, mi fáj. Borongni mindig, mint a nagy hegyek, mert egyre gyászlik bennünk valami sok százados bú, amelyet nem lehet sem eltitkolni, sem bevallani. Magányban élni, ahol kusza árnyak bús tündérekként föl-föl sírdogálnak, s szálaiból a fájó képzeletnek fekete fény fájtlat szövögetnek. És bút és gyászt és sejtést egybeszőve ráterítik a titkos jövendőre. Rabmódra húzni idegen igát, álmodozva rólad büszke messzi cél, s megpihenve a múlt emlékinél, kergetni téged csalfa déli bál. Csalódni mindig, soha célt nem érve, s ha szívünkben már apadoz a hit, rátakargatni sorsunk százsebére, önállításunk koldus rongyait. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. Magyarnak lenni tudod, mit jelent? Küzdelmet, fájót, véges végtelent. Születni nagynak, bajban büszke hősnek, de dönt harcra nem elég erősnek. Úgy teremtődni erre a világra, hogy mindig vessünk, de mindig hiába. Hogy amikor már érik a vetés, akkor zúgjon rá írtó jégverés. Hogy miért teremtett bennünket a végzett bús csongaságnak, fájó töredéknek, tombolva inni hegyeink borát, keserveinknek izzó mámorát, s míg szívünkben a tettvágy tüze nyargal, fölbúgni tompa, lázadó haraggal, s amikor már szívünk majdnem megszakad, nagy keservünkben, bús szégyenünkben, falhoz vágni az üres poharat. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. De túl minden bún, minden szenvedésen, önérzetünket nem feledve mégsem. Nagy szívvel, melyben nem apad a hűség, magyarnak lenni, büszke gyönyörűség. Magyarnak lenni, nagy szent akarat, mely itt reszket a Kárpátok alatt. Ha küszködőn, ha szenvedőn, ha sírva, viselni sorsunk, ahogy megvan írva. Lelkünkbe szív a magyar földünk lelkét,
vérünkbe oltva örök honszerelmét. Féltőn borulni minden magyar rögre, s hozzátapadni örökkön örökre. Kossuth Lajos azt üzente, elfogyott a regimentje. Ha még egyszer azt üzeni, mindnyájunknak el kell menni, éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Kossuth Lajos azt üzente, elfogyott a regimentje. Ha elfogyott 2-3, lesz helyette 13. Éljen a magyar szabadság, éljen a haza. Kossuth
önkormányzatának elnökét mondja el ünnepi beszédét. Milyen tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves megjelentek! Engedjék meg, hogy az elején egy kis személyessel kezdjek. Itt néhány volt tanárommal és barátommal beszélgettünk arról, hogy is volt ez a tér, és mikor mi is történt. Nem jutottunk teljes mértékben előre. Valamikor 1976-ban vagy 77-ben történt. Március 15-én avattuk föl azt a szobrot, ami most ott van önök mögött. Ennek a szobornak is ugye elég érdekes története van, mert ez a szobor nem az a szobor, ami az eredeti Petőfi Sándor szobor volt, és ez a szobor, ami ott önök mögött van, sem ott volt pontosan, hanem valahol kicsit balra a tér másik oldalán, és nem is erre nézett, hanem másfelé. Ami miatt eszembe jutott viszont az volt, hogy itt láttam a gyerekeket egy szál inkben, és eszembe jutott, hogy akkor, amikor mi a kórussal idejöttünk, és összejött Vecsés és valamennyi általános iskolának kórusa, akkor zuhogó eső volt, és bennünket egy szál inkben hagytak itt énekelni. Édesapám nem is volt kicsit mérges, kitépett a sorból, és adott egy pulóvert, hogy legalább egy pulóvert vegyünk föl, mert majd meg lett az Isten hidege bennünket. És az is eszembe jutott, hogy ezekben az időszakokban azért, hogy a magyar emberek ne tudjanak rendesen ünnepelni, összekevertek mindent, és nem március 15-e, hanem valami más, valami forradalmi ifjúsági napoknak nevezték azt a dolgot, de bennünket azért nem lehetett összekeverni, mi pontosan tudtuk, hogy miről van szó, mit ünneplünk március 15-én. Tisztelt polgármester úr, mélyen tisztelt vecsősiek, kedves Pest megyeiek! 1848 forradalma az egyik legfontosabb pillanat a magyar történelemben. Ugyanakkor különleges pillanat is, amikor Magyarország nem Európa után következett, hanem előtte járt. Ezért minden magyar és minden itt élő ember büszkén gondolhat rá, és büszkén is kell, hogy gondoljon ezekre az eseményekre. Igen, büszkén, ma is, ahogy akkor is büszke volt minden itt élő ember az egyetértésre, az ország példátlan egyetértésére, amely akarta, követelte és kiharcolta a változást. Ezért volt olyan erős 48 forradalma, az elkötelezettség miatt. És nem csak az elkötelezettség, hanem a célok miatt is. Hogy a szabadság és a függetlenség minden itt élő ember közös ügye, mert az állam, a státusz, az ország sorsa nem kevesek ügye, hanem mindannyiunk felelőssége. 1848-ban egy ország mondta ki azt, hogy többé nem engedi másnak, hogy döntsön a saját sorsáról. És tette ezt olyan erővel, hogy Európa forradalmi viharaiból szökőár lett Magyarország érve. Mert az itt élő emberek többet követeltek. Többet, mint Párizs, vagy Bécs, vagy Prága, vagy Palermo. Magyarország képviseleti és jogegyenlőséget követelt. A közösségeknek alárendelt bíráskodást követelt. Valódi közteherviselést, nemzeti bankot, teljes pénzügyi és gazdasági függetlenséget, tehát igazi és valós szabadságot és függetlenséget. 1848-ban Magyarországnak volt programja, és volt alkotmánya. Ez volt, ami még megkülönböztette Európa más forradalmaitól. Igen, 1848-ban Magyarország volt az egyetlen, amely nem magának követelt alkotmányt, hanem másnak. Ez a követelés volt, amely felforgatta Bécset, Kossuth Lajos szava, aki fennhangon követelt alkotmányt a birodalom többi népe számára, azért, hogy az egyenlőség, a szabadság és a testvériség eszméje egybeforjon a jog és a nemzeti intézmények mélyre nyúló gyökereivel. Mert a magyar forradalom nem szállt, lebegett vagy álmodozott, Magyarország nem jutott Némethon, Olaszföld és az osztrák főváros sorsára, nem várt csodát, megértést, ajándékot a zsarnoktól,
hanem kőkeményen szembeszállt igazsága sziklaszilárd alapjainak megvédésére. A magyar nem csak szavalta, de értette is, hogy mit jelent a szabadság és a függetlenség. A rebellis magyarok így csúfolták apáinkat, vérükben hordozták ezt a tudást. Ez volt az ok, amiért Magyarországon nem maradt sziget a forradalom varázsló tüze. Ez volt az ügy, amiért kezet nyújtott egymásnak az ország, a költő, a pesti fiatalok, a zsellér és módos gazda, a polgár és a kézműves, a nemes és a nemtelen. Ez jelentette a magyarázatot a csodára, hogy Pesten együtt vonult a nemzet. A forradalmár Petőfi és Nyári Pál, a vármegye híres országszerte ismert alispántja vezetésével, és együtt kötöttek szövetséget Hegyvidék és Síkvidék népével. Ez a szövetség volt, ami megkülönböztette 1848 forradalmát és szabadságharcát. Az önkéntesek, a honvédek és a nemzetőrök szövetsége, a közösségek, a családok és az asszonyok szövetsége, amely nem csak fegyverrel harcolt a nemzetért, 18 hónap alatt az ország javára annyi vagyont és munkát ajánlott fel, ami példátlan volt Európa addigi történelmében. És ez a szövetség egyetlen tagját sem árulta el. 30 000-nél is többen álltak be nemzetőrnek csak Pest megyében. Ott voltak a legelsők között a Pákozdi csatában, Ozoránál és Bácskában, majd Bécs kapujában. Ott voltak együtt a magyarok, a szerbek, vagy éppen Becs és Sváb közössége, százak, ezreke vidékről. És mégis, amikor eljött a megtorlás, a közösségek előjárói egyetlen egy katonát sem adtak ki a zsaldároknak, kockáztatva önmaguk és szeretteik életét és vagyonát. Mélyen tisztelt egybegyűltek! Az elmúlt években, évtizedekben a külvilág nem egyszer rácsodálkozott arra, hogy honnan és miért konok, makacs ragaszkodás az anyaföldhöz, a gyökerekhez, a szabadsághoz. Volt olyan, aki azt mondta, ez csak kuruckodás, és fogadjuk el inkább azt, ami bennünket megillet. Mondjuk el nekik, hogy igen, van igazság abban, amit gondolnak. Valóban konok és makacs a magyar. De ne azt nézzék, hogy mire mond nemet, hanem azt, hogy mi az, amire igennel felel e nép. Akkor, amikor valóban mérföldkőhöz érkezik. Mert az itt élő emberek igennel feleltek a Kossuth Bankóra, amelynek egyedül az emberek bizalma adott értéket. Igennel a kétszeres túlerő elleni harcra, igennel a nemzetőrök, a honvédek, az ápolók és a felcserek, az önkéntesek és a népfelkelők közös győzelmeire. És igennel a keresztény felekezetek közötti egyetértésre, amelyre ugyancsak rácsodálkoztak az akkori Európában. Mondjuk el azt, hogy a konok és makacs kitartás volt az erő, amely megváltoztatta a világot. Hogy 1848 forradalma óta a magyar mindig igennel felelt a szabadságra és a függetlenségre, a népek önrendelkezésére. És így arra az Európára mondott igent, amelynek eszenciája az egyenrangú államok szabad közössége. Fontos, hogy elmondjuk ezt mindannyian egymásnak és a nagyvilágnak is. Ez a konok és makacs kitartás ugyanis nem elválaszt, hanem összeköt bennünket. Összekapcsol minket minden itt élő és magát magyarnak gondoló embert. 1848 forradalma és szabadságharca itt él, itt dobog szívünkben. Mindennapi életünk része. Magyarságunkban, közösségünkben, nemzetiségi gyökereinkben hordozzuk. Megtartott minket a történelem viharaiban, a háború, a megszállás, a zsarnokság keserves éveiben, évtizedeiben. És most megadhatja az esélyt, talán az egyetlen esélyt a változásra, mert ez a konok, makacs kitartás nem más, mint hit, bizalom és remény. És hölgyeim és uraim, ezt a reményt nem adjuk. Nincs rá jogunk, sem felhatalmazásunk. Tartozunk ezzel a hősöknek, 1848 forradalma és szabadságharca eszméjének,
és mindenkinek, aki utánunk jön. Ezt a reményt nem adjuk, nem engedünk a 48-ból, mert ahogy egykor úgy ma is ez a remény jelenti a jövőt. Magyarország és mindannyiunk jövőjét. Azt pedig soha senkinek nem adhatjuk oda. Köszönöm megtisztelő figyelmet. És egy érzelemmé olvadt össze a haza. Az érzelem lelkesülés, a szó szabadságvala. Ó, ez ritka szép látvány volt, s majd, ha vénül a világ, elmondják az unokáknak ezt a kort a nagyapák. S mi becsben, hírben álltunk, míg tartott a küzdelem, de becsünknek, de hírünknek vége lett nagy hirtelen. Kik nem voltak a csatán, a diadalhoz jöttenek, s elszedék a koszorukat, mert a szóhoz értenek. E sereg, mely míg a harc folyt, el volt bújva vagy aludt, így zúgott a diadalnál, mi viseltünk háborút. Legyen tehát a tiétek, a dicsőség és a bér. Isten neki, nem küzdénk mi, sem dicsőség, sem díjért. És ha újra tenni kell majd, akkor újra ott leszünk, és magunknak bajt, s ti nektek koszorúkat szerezünk. Viseljétek a lopott hírt, a lopott babérokat. Nem fogjuk mi fejetekről leszaggatni azokat. Abban lelünk mi utalmat, nem nyugoszunk mi azon. Bárki is a dicsőség, a hazáé a haszon. 1848-49
Forradalom és szabadságharc Magyarországon. Nagyhangú tömeg a pesti utcákon, országgyűlési küldöttség Bécsben, teátrális jelenetek az országgyűlésben, szívhez szóló toborzó beszédek az Alföldön, gyülekező hadak Pákoznál. Hatalmas túlerő, vereség, megtorlás, elnyomás. Kellett ez a magyarnak? Gróf Széchenyi István engedte ki a szellemet a palackból, s rémülten látta, hogy nem ura többé a helyzetnek. Ő nem ezt akarta. Ő magyar nyelvet, önkéntes örökváltságot, hitelt, ipart, polgárságot, békés építkezést, és végül, igen végül, nemzeti függetlenséget akart. Magyarország fokozatos és fájdalommentes elszakadását Bécstől. Tudjuk, ma már tudjuk, neki volt igaza. Hát akkor kellett nekünk Petőfi és Jókai, a Pilvax öröksége, nemzeti színű kokárda, a 12 pont, a nemzeti dal, Kossuth nimbusza, a dicsőséges tavaszi hadjárat, a Habsburgok trónfosztása? Igen, kellett. Kellett, mert ettől vagyunk ma is magyarok. A 12 pont szellemisége adott erőt, hogy lerázzuk a később ránk kényszerített láncokat is. A talpra magyar emlékeztet bennünket arra, hogy van szabadság még akkor is, ha mindennapjainkat sokszor gúzsba kötve táncoltuk. A nemzeti színű kokárda hozott össze ma is minket. Ünneplő ruhában, emelkedett fővel gondolunk 1848. március 15-ére. E nap öröksége tanítja meg az unokákat leborulni a nemzet nagysága és apáink, dédapáink sírja előtt. Petőfi Sándor, 15. március 1848. Magyar történet múzsája, vésőd soká nyugodott. Vedd föl azt, s örök tábládra vésd föl ezt a nagy napot. Nagyapáink és apáink, míg egy század elhaladt, nem tevének annyit, mint míg 24 óra alatt. Csattogjatok, csattogjatok gondolatink szárnyai, nem vagytok már többé rabok, szétszabad már szállani. Szálljatok szét a hazában, melyet eddig láncaitok égető karikáiban kínosan sírattatok. Szabad sajtó, már ezentúl nem féltelek nemzetem, szívedben a vér megindul, s éled a félholt tetem. Ott áll majd a krónikákban neved, pesti ifjúság. A hona halálórában benned lelte orvosát, míg az országgyűlés ott fenn, mint szokása régóta, csak beszélt nagy sikertelen. Itt megkondult az óra. Tetre, ifjak, tetre végre, verjük le a lakatot, mit sajtunkra, szentségre istentelen kéz rakott. És ha jő a zsoldos ellen, majd bevárjuk, mit teszen. Inkább szurony a szívekben, mint bilincs a kezeken. Föl a szabadság nevében, Pestnek elszánt ifjai, s lelkesülés szendühében rohantunk hódítani. És kiállott volna ellen, ezren és ezren valánk, s minden arcon, minden szemben rettenetes volt a láng. Egy kiáltás, egy mennydörgés volt az ezerek hangja, oda tört a sajtóhoz és zárját lepattintotta. Nem elég, most föl Budára. Ott egy író fogva van, mert nemzetének javára célozott munkáiban. S fölmennénk az ős Budára. Fölrepültünk, mint sasok. Terhünktől a Vénhegy lába majdnem összeroskadott. A rabírot oly örömmes diadallal hoztuk el, amin őt ez az öreghely Mátyás alatt ünnepelt. Magyar történet múzsája. Vésd ezeket kövedre, az utóvilág tudtára ottan álljon örökre. S te, szívem, ha hozzád férne, hogy kevély légy, lehetnél. E hős ifjúság vezére voltam, e nagy tetteknél. Egy ilyen nap vezérsége, s díjazva van az élet. Napóleon dicsősége, te veled sem cserélek.
Iskolánk énekkara következik, akik két dalt adnak elő, Gábor Áron Rézágyúja és Ajó lovas katonának. Majd ünnepi összeállítást láthatnak, melyben közreműködnek a Petőfi Sándor Általános Iskola tanulói, valamint a Napraforgó Gyermek- és Ifjúsági Táncegyesület. Máté Péter, Ez itt az Én Hazám című dalát Falvai András előadásában hallhatjuk. Sátorba, semmire sincs gondja, helyéletbe gyöngyélet, ennél szebb sem lehet, csak az jöjjön katonának, aki ilyet szeret. Helyéletbe gyöngyélet, ennél szebb sem lehet, csak az jöjjön katonának, aki ilyet szeret. Paripáját megforgatja, úgy megyen dolgára. Csillog, villog a mezőben, virágszál mondjára. Helyéletbe gyöngyélet, ennél szebb sem lehet, csak az jöjjön katonának, aki ilyet szeret. Helyéletbe gyöngyélet, ennél szebb sem lehet, csak az jöjjön katonának, aki ilyet szeret. Gábor Áron Rézágyúja fel van világozva, indulnak már a tűzérek messze a határba. Nehéz a rézágyú, fölszántja a hegyet, völgyet, édes rózsám a hazáért, ne kell válnom tőled. Nehéz a rézágyú, fölszántja a hegyet, völgyet, édes rózsám a hazáért, el kell válnom tőled. Édes a föld magyar tüzér, vére folyik rajta, csak még egyszer gondolj vissza szép magyar hazádra. Anyám, te jól éled, találkozom-e még véled, holnap után messze földre, hosszú útra térek. Anyám, te jól éled, találkozom-e még véled, holnap után messze földre, hosszú útra térek. Halló, magyar, hol vagy, felej? Halló, magyar, hallasz, felej? Bármerre vitt a sor,
között. Sehol még földet annyi könny, s vér nem öntözött. Sehol még annyi színes, nagy álom nem fakadt, s árvábbak prófétáit sehol sem voltanak. Sehol annyi virág, és sehol annyi bánat. Szeresd jobban, Uram, az én szegény hazámat. A kenyér hangját hallom én, az apám szavát vallom én. Bárki vessen követ rám, ez itt az én hazám. A mezők útját járom én, gyárak súlyát hordom én. Bárki vessen követ rám, ez itt az én hazám. Széles a föld, magas az ég, mérföldes csizma sem elég, de egy csepp föld vár mindig rám, ez itt az én hazám. A mezők útját járom én, apám szavát vallom én. Bárki vessen követ rám, ez itt az én hazám. Széles a föld, magas az ég, mérföldes csizma sem elég, de egy csepp föld vár mindig rám, ez itt az én hazám. A múltam bölcső melegét, a létem ezer fűszerét, a vigaszt 100 kudarc után te nyújtod, ó hazám. Hitem a szerény büszkeség, békétlen békés nemzedék. Múlt, jelen, s jövő szól hozzám, ez itt az én hazám. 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 Következik. Pest megye önkormányzata nevében köszönjük dr. Szűcs Lajos elnök és Szabó István alelnök.
cigány nemzetiségi önkormányzat. Fidesz Magyar Polgári Szövetség. Kereszténydemokrata Néppárt. Magyar Szocialista Párt. Jobbik Magyarországért mozgalom. Andrássy telep intézményei és a Becsési Zeneiskola. Petőfi Sándor Általános Iskola és Gimnázium és a Mosolyország óvoda. Almi telep intézményei. Grassalkovics Antal német nemzetiségi és kétnyelvű általános iskola és falusi nemzetiségi óvoda.
testi egészségünk. Becslési Ipartestület. Orbán Balázs erdélyi kör. Ruderi cserkés csapat. Városi Nemzeti Szövetség. Ferenci Anna irodalmi kör.